Hello, sziasztok, ez itt a DLC Gaming, és itt van Lucky Sniper 117, Sziasztok! és jó magam, Domai nem C10, és hogy látjátok az első videón, kicsigő videóval azt, de akkor szerintem kezdjük is el. Ja, mindjárt. Jó. Bementem szétülök. Na hát és akkor itt is lennénk, és akkor kezdjük is el a játékot. És srácok, amúgy már az elején leszögeznénk, hogy bárki be szeretne majd jelölni a Steam accountunkon, azt a leírásban meg fogjátok majd amúgy találni. Szóval igen. Én közben megint csapatom nagyba. Jó. Jó kis skilles És amúgy srácok, már konkrétan harmadjára vesszük fel a videót. Hoppá. Szóval ja. Povák. Bakker, van fent egy pova. Van fent egy magyar gyerek. Meg még egy hellkézes. Amúgy, hogyha látod a jobb oldalt, akkor konkrétan falon keresztül fejtegettem a csávót. Igen, nem figyeltem, mert nem hallottam. Jó, hogy mekkora hackerek vannak fönt. Láttad amúgy, hogy van a csapatunkban egy pova? Bocsa, ellenfélbe? Aha, láttam. Szerintem én veszem is a pántiget. Gyere már B-re segíteni, please. Megyek. Mert mindegyik van, azt nem tudnak jönni B-re. Jó, megyek. Figyelj. Jó, nem baj, jó dobtam. Figyelj! Megyek. Hol vagy? Bementél? Ja, bement. Nem mentél be. De bent vagyok, itt vagyok, hátul. Ja. Nagyon szép. Milyen Vannak. Jó, milyen hást adtam neki, jaj. Ott vannak ketten. Hát, nem halt meg? Ott van. Így. Meghaltál? Nem. Ja, jó. Amúgy egyikünknek kéne nézni a bilet. Ja nem. Nem kell. Ó, plantolták a potatót. Menjünk arra gyorsan. Megyek. Hogyha tudsz, akkor sétálva gyere. Sétálva megyek. De itt CT-nél gondoltam, hogyha itt jössz. Ja, Tudod, ja. hogy Ja, itt nem, én csak azért mentem sétálva, itt lent sötétnél, mert ott voltak. Innentől már sétálva fogok menni. egyéb a bomba. Szed. Nem tudom hatásait, meg már szeri. Ja, nem baj, az a lényeg, hogy szedjük rá. Jól leszedtem. Nem hiszem el, hogy nem volt senki, nincs se te 90. Bocsánatot kérek a háttérzsakért, mit tudom én. Annyira nem lehetett szerintem hallani, igazából meg maximum annyi, hogy... Ja. Itt van egy nigger sorton. Itt vagyok B-n megint. Megnyertem egy nigger top minden. Ja, látom. És voltam. Ketten vannak top minden. Egyik 91-es. Júj. Elvittem egyik fejét. Meghaltál. Tudom, meg elvittem egyik fejét. Ja igen, ott feljött sötéten, én pedig ugyebár ott elvittem is így. Azaz valaki 9 HP-t meg tudott lőni. Kicsoda. Ja, aha. Egyik ellenfelet leszem 91 HP-ra, azt nagy nehezen el tudták lőni. Láttam, második kör bukjuk. Aha. Most srácok, bocs, hogyha droppolni fog a játék, de az nagy pingesek miatt van. Például ez a Lucas is nagyon pingel. Inkább átmegyek másra. Jó, az a tipikul aznak a 227-es. Ja, befigyelnek a pingel. Nyertek a terroristák. Foly. Hajrá, csapat. Az a baj, hogy megfogyt a barás. Nem.
Én amúgy jöttem B-t. Jó, én megviszem M4-et. B-re mész? Jó, akkor megyek én is. Nem kell újra osztani. Nem hát. Esett a bomba alsó tanölnél. Hú, de rárasoltatok. Ja. Te vagy fent már T-kezdő minnyi? Mm-mm. Ott ott van egy T-kezdőnél. Ó, valaki itt nagyon rassol itt előttem. Várni. Hoppa, Meghalt? hoppa. Jó, nem. Ami elkézes gyerek is meghalt. Le is tették a bombát, nem tudom, árakták le? Ára. Van valaminek nagyon ára. Defuse the bomb. Én még nem él közülük senki. Menj vissza oda mögé. Azt vedd már fel az AK-t. Oda dobod nekem, please. Kösz. Az előbb belőle egy golyót, ha nem gond. Itt vagyok. Hol? Ja, Kösz. Megyek longra. ja megyek B. Itt a long. Úgy tök jó, hogy egyedül megyek longra. Longres. B is. Lól, akkor hol mennek be minden? Top minden látok embereket. Top, minden jó van. Akkor szerintem ott van mindegyik igazából. Ja, sorton is jönnek is. Jól láttam. Nem hagyom neki. Nem hagytam Fábiának, hogy ő megölje egyik afkoló gyereket, azt fejbe lőttem. Én közben nagyba aratok. Ja, látom. Jaj. Na, itt kimegyünk. Szóval én nem tudom, hogy hol. Jaj, szarban a haza. Vép. Azaz, ennyi a véke. Gyerek előtt ők. Sokszor olyan tolnak érzem amúgy magamat. Jaj. Valaki team flash-ölt. Te jössz B-re amúgy? Aha, megyek. Ez jó, én is itt vagyok pár. Ne. Azt Mehető. Akartam mondani, hogy nézzed mindent, de... ne. Ja, itt afkó, már megint egy gyerek. Hagyja folyjon. Lul. Most leszúrtam, vagy nem? Ja. De jó, itt van Az sorton a egy... bova gyerek. Ja, kilépett. Ja, itt van a bomba kezdőn. Itt egy AWP. Mondjuk nekem nem kell AWP. AWP. Az szép átmennek a tűzön. Jó, inkább az neked. Dobom. Júj! Jó. Nem tudom, hova menjek. Én megyek újabb ére, szerintem. Amúgy szintem, hogyha... Vagy mi az? Mi? Írjátok le kommentbe, hogy szeretnétek el tőlem látni Overwatch-os videót. Ja. Hát úgy is fog, szóval igazából tök mindegy, már az első pár videóban azt csinálsz majd, amit akarsz bennit videóból. Szerintem alapon csinálhatsz amúgy. Nagyon akarsz. Még ezt te döntöd el, szóval még nem annyira a nézők. Az majd nyilván a későbbiek folyamán lesz. Az érdekes. Amúgy sorton nagyon jönnek. Sorton? Jó, mert már itt vagyunk T-kezdőn. Ja, észrevettem, bomba esett is. Lerásoljuk át. Azaz. Elég segítség, yeah. Megyek fel akkor sortra. Vannak még fent sorton, vagy nincsenek? És már senki. Jó van. 3 öl és 1 halál, szerintem full jó. Nekem 6-3-3. Az jó. Az lenne a legjobb, hogyha 9-11 lenne. 9-11. Nem 9-1-1. Bocs. Bocs, Niger.
Vagy nigga. Mi ez a egy hit? Te De kérdés róla senki? soha nem jönnek izére, B-re. Ezek olyan olyan csapat, ahol nem megy egyik se B-re, hanem mindegyik egy tömörülésbe elmennek, nem tudom hova. Tudod, megszeppentek a kékbánás játéktól. Jaj, hagyjál vele. Ne, Jól, játszott. ennyi. Ez Ennyi. rohadt gyors volt. 38 másodpercig tartott a kör. Gyerekek, ne játszattok a kékbánával, az egy fasság. Úgyse fognak hagyjuk. Hát amilyen retardáltak vannak. Jó, nem mondtam sem. Menjünk újra bőre, azt russuljunk körbe. Ez már megszokott taktika. Kezdik előttem a csávonak is Jaj, beleharkap. most jönnek ám ára. Most itt Smoke-on. vannak ám ám. Smoke-on keresztül előttem a csávót, az a flegma. Most jöttek B fele. Ja, most itt vannak. Előttem mind a kettőt, jó van, egyik headshot, a másik simán. Szívbe. Szívbe markolóan lőttem el. 11 HP maradt, lol. Jó, tessék. Schön. Ezek van, igen. Lol, MVP kaptál. mit kaptam? MVP. Az mi? Hát az, hogy te volt a match ember, hogy mire. Ja, igen. Ilyet már egyszer öltem meg 3-at. És úgy érted, hogy egyet öltem meg ajtóban, aztán 2-t sötét alatt. Csak. Egy igen. Én inkább hátrébb megy. Júj, itt. Jó, elvittem. Ott. Ó, 7-1-es stat, na mit akart? Mögötted vagyok. Megyek Hol van? el. Seggedbe vagyok. Ö, Jó, hát teljes félre. Hétször, oké. Jó, meg ezt lol. Winner, ennyi. Azt hittem már T-hez nyomja a winner szót. Na. Becseszét volna. Na, ki fog kapni cuccot? Vagy nem kap senki se? Senki se.